Ma is ugyanaz. Az ágyból felkelni már nem csak egy mozdulat, ez egy egész produkció. Mindig úgy ébredek, hogy mintha valami hangot hallanék. Táncol a levegőben, tudom, hogy mi jön. Egy-egy hiba, egy-egy mozdulat, és már is elindul a zene. A zene irányít, mert nekem nincs csend. De néha már elegem van, hogy állandóan mindent fellökök, felborítok, és egyszerűen ügyetlen vagyok, mert a zene visz, és táncra fakaszt. Nem tudok a barátaimmal beszélni, mert ha véletlenül elindul valami vad zene, mindenki elkezd táncolni. Nem tudok csak úgy elmenni egy randira, mert amint elkezdek idegeskedni, elindul egy szakítós szám. Hát jó, megpróbálom levenni. De hova lett a füles? Miért nem tudom levenni? Egyetlen pillanatra se hagyhatom abba, és most minden elindul. Minden zene egyszerre, minden mozog körülöttem, és csak káosz van. Nem tudok elmenni randira, nem tudok beszélni a barátaimmal, mert minden mozdulat zene lesz. És holnap kezdődik minden előről. Zaj, ritmus, káosz, semmi nyugalom.